Diósi Miklós vagyok, mi a Maróti Kft-nél a Picoszkóp hivatalos magyarországi disztribútora, illetve oktatási központja vagyunk. Nagy örömökre szolgál, hogy egyik kedves ügyfelünknél, a BRL Autodiagnosztikánál megoszthatunk veletek egy hibakeresést, illetve egy esettanulmány vizsgálatot. Tartsatok velünk! Üdvözlök mindenkit, Vastetter Járnak hívnak, ez a BR Autodiagnosztika. 2002 óta foglalkozom autóelektronikával, az elmúlt 20 év nagy részét szakszervizekben töltöttem, 2018 óta egyéni vállalkozóként dolgozom, és 2 éve Picoszkóp felhasználó vagyok. Egy 2012-es évjáratú Q7-est hozott az egyik ügyfél, a probléma, az autó lemerül, rövid időn belül, megtöltöttem az akkumulátort, leteszteltem, problémát nem találtam az akkumulátorral kapcsolatosan, a töltés jó, generátort ellenőriztem, és azt vettem észre, hogy az autón belül az elakadásjelző háromszög háttérfénye világít, ami a busznyugalmat tükrözi. Rövid idő alatt nehezen indult az autó, ezért méréseket kezdeményeztem. Gyári diagnosztikát használva, OBD-n keresztül lekérdezve az autóba hibákat nem találtam, ezért csak méréssel kapcsolatosan tudom felderíteni a hiba okát. Az autó hibakeresését egy lakatfogó segítségével kezdeném az áramfelvétel mérésére, amit később a biztosítékok elosztásában lokalizálunk, melyik biztosítékon hány millivoltot mérünk multiméter segítségével. Ezeket összegezzük, és ha összejött a lakatfogó által felvett áramerősség, akkor lokalizáljuk, hogy melyik az az első biztosíték, amin az az elektronika veszi fel az áramot, ami a mi problémánk. Az autónak a legnagyobb problémája, hogy nem állandó hibáról beszélünk. Az időszakos áramfelvétel az ügyfél elmondása alapján nedves időben, eső után jelentkezik. Ezt követően a száradás folyamatával ritkábban jönnek elő ezek a problémák. A kiderítéshez szükséges gyári kapcsolási rajz, hogy melyik vezérlőegységnek a biztosítékát hol találom, illetve ezeket a köröket tudjam megmérni. Az autó áramfelvételét egy 60 amperes lakatfogó segítségével kezdtem el. A mostani mérések alapján nagyon jó az áramfelvétel, 0,012 amper, de ugye időszakos hibáról beszélünk, ezért mértük stopperrel 5 és 10 perc közötti időben jön elő ez a probléma, ami lassan le is fog járni, és reménykedünk benne, hogy meg tudjuk mérni. Állandósult is a hiba, ahogy látjuk a kijelzőn 6 amper magasságába tetőzik. Az autó biztosítékait átmérve több biztosítékon is találtam áramfelvételt. Ezt a Picoszkóp szigetelésvizsgáló teszterét használom most multiméterként. Megmérjük, hogy melyikek azok a biztosítékok, és 3-4 biztosítékon is találok áramfelvételt, és ebből is, amikor megjelenik a probléma, megtaláltam azt a biztosítékot, ami legelőször megjelenik rajta az áramfelvétel, és ez itt a 12-es biztosíték lesz. Beazonosítjuk a biztosítékot, amin legelőször megmértük az áramfelvételt, és az az 1-es biztosíték tartó 12-es biztosítékra, ami egy 30 amperes biztosíték volt. Most megkeressük, hogy ezen a biztosítékon milyen vezérlőegység található. Itt van. SF12-es biztosíték, 30 amper, komfort rendszer központi vezérlőegység. Szóval a komfort az, ami legelőször feléled a hálózaton. Átléptünk a gyári kapcsolási rajznak a komfort elektronika részére, meg is találtuk a 12-es biztosítékot, 30 amperen, amit észrevettünk, a CAN rendszer alvó állapotból újra felébred, és ugye ezzel van az elakadásjelző háttérfénye is aktív újra. Ebből kiindulva megnézzük a CAN szálakat Picoszkóp segítségével, és megpróbáljuk, mivel túl sok alrendszer található a komfortegységen belül, azért megpróbáljuk a CAN üzenetekből lokalizálni, hogy melyik vezérlőegységről van szó. A komfort elektronika a csomagtér hátuljában található, és egy T32T jelű
stekker 1-es, illetve 17-es lábán van kötve a vezérlőhöz, amin a CAN High és CAN Low található. Rácsatlakoztattuk a CAN hálózatra a pikoszkópot, az 1-es és 2-es csatornájára, az 1-esre tettük a High, a 2-es a B csatornára a Low szálat. A C csatornán látható az amper felvétel, az áramfelvétel. Ha belezoomolunk, jól látható, amikor megindul az áramfelvétel a Comfort elektronikánál, 2 adatcsomag jelenik meg, ezekbe belezoomolunk, és nem egy klasszikus jelfeszültséget látunk a CAN hálózaton, egy az 1-es szondát használunk, mivel van kommunikáció a vezérlőegységgel, és nincs eltárolt kód, ezért se testzárlatot, se tápzárlatot nem feltételezünk, ezért tovább megyünk a méréssel. Fennmaradtak az A és B csatornán a CAN jelek, a mintavételezést beállítottam gyorsra, illetve az adatátviteli sebességet 100 kilobót értékre állítottam be. Tettem rá egy A-B matematikai csatornát, illetve egy soros dekódolást indítottam el, és kijelöltem ezt az első 2 adatfájlt, amire az áramfelvétel megindul. Megfigyelhetjük, hogy a legelső sorban lévő 403-as ID-vel rendelkező vezérlőegység nem valid állapotban van, amit abból vettünk észre még, hogy az ACK 1-es, tehát nem kapta meg azt az adatcsomagot egy vezérlőegység sem. Újraküldésnél viszont valid is, illetve mindenki megkapja ezt az adatot. Most azt kellene kideríteni, hogy ez a 403-as ID számú vezérlőegység mi lesz, illetve milyen adat tartozik hozzá. Az előzőleg bemutatott pikoszkópos felvétel alapján az ID meghatározás következik. Az autóba beülve több olyan alrendszert működtettem, ami a Comfort CAN-en található. Például ilyenek az MMI rádiónak a működtetése, ez egy 40B-s ID számot tartalmazott. A kormányoszlopnak például egy 2C2-es ID-t találtam, a hálózati elektronika csatlakoztatása az a 400-as ID volt, és a legelső, legközelebbi ID szám az a bal első ajtó volt. Az egy 402-es ID számon találtam meg. Az érdekessége az egésznek, hogy a hátsó ajtót működtetve egy kapacitív kilincset vagy egy ajtózárat nyitva ugyanúgy a 402-es ID található, és ezt követően gondoltam, hogy akkor a 400-as csoport, akkor valószínű az ajtók lehetnek. Így, mivel mind a 4 ajtó a Comfort CAN-re csatlakozik, ezért a jobb első ajtóval kezdtem, az egy 403-as ID volt, tehát igazából ami a probléma volt, az a 403-as szám megtalálható, de ugyanúgy megtalálható jobb-hátul is ugyanez az ID szám. Ezután próbáltam nem csak az ID-t ellenőrizni, hanem az adattartalmi csomagot is, és ebbe több eltérést is tapasztaltam. Az ID 403-asnál az adatcsomag a 0302 050000 adattal a jobb hátsó kapacitív kilincs volt, illetve mivel egy kesszis bejutású az autó, ezért egy külső nyomógomb is található a kilincsen. Ezt is megtaláltam a 0302 13-as 000000-ás adatcsomaggal. Leszűkítettük az ID 403-at, a jobb hátsó ajtót kizárhatjuk, mivel a 030205-ös adattal függ össze. A mi esetünkben a jobb első ajtó az a 030212. Ezt leszűkítettük, mivel itt egy kapacitív kilincsről lehet szó, illetve egy külső záró nyomógombról, és ha megnézzük az előző pikoszkópos felvételünket, abban pont a 030212-es adatcsomag található, amit így megtalálva a kapacitív kilincset tartalmazza. Leszereltem az ajtókárpitot, szétszettük a csatlakozót, a csatlakozás egyik oldalán se látunk beázást, illetve oxidációs nyomokat, ezért arra a következtetésre jutottam, hogy valószínű a kilincs külső részén ázott be, és a külső kapacitív rész adja azt a problémát, mintha valójában az ember közé nyúlna, és ezért nem
írja be hibának a vezérlőegység ezt a problémát. Az autót megjavítottuk, kicseréltük a kapacitív kilincset, több órás, több napos mérés után is az autó hibátlanul működik, nem áll fenn az áramfelvétel, és hozzá kell tenni, hogy pikoszkóp mérés nélkül nem lehetett volna megállapítani az ajtóelektronika hibát, nem lehetett volna elkülöníteni egy zár problémától, egy kapacitív kilincstől, vagy éppen egy zárógomb hibától. Tehát így a pikoszkóp segítségével legköltséghatékonyabb a javítás. Ricsi, nagyon szépen köszönjük, hogy veled tarthattunk ezen diagnosztikai mérésen. Reméljük, hogy ti is sok mindent tanultatok a pikoszkóp használatról, illetve a hasonló problémáknak a diagnosztizálásáról. Köszönjük még egyszer. Szívesen.